Közlekedj Márk 20-35-tel. A MÁV M41 sorozat a MÁV és a GSLV részére szállított, nem villamosított pályákra szánt, közepes terhelhetőségű, BB tengely elrendezésű, dízel hidraulikus mozdony sorozat. Leggyakoribb beceneve csörgő, új sorozatszáma MÁV Start 418 sorozat, gyártó Ganz-Mávag, gyártásban 1972-től 1984-ig, selejtezés 2016, gyári típusjel DHM7, darabszám 104. A MÁV az 1970-es évek elején nem rendelkezett megfelelő számú, a nem villamosított fővonalakon közlekedő, közepes terhelésű személyszállító vonatok továbbítására alkalmas dízelmozdonnyal. Az igényelt új mozdonnyal szemben támasztott fontos követelmény volt, hogy az a 16,5 tonna tengelyterhelésű vonalakon is közlekedhessen. Ezt a követelményt a járművet gyártó Ganz-Mávag csak dízel, hidraulikus hajtással tudta megoldani. A sorozat két prototípus mozdonya M41 2001-2002 pályaszámokon külsőjében jelentősen eltért a széria gépekétől középfülkés konstrukciója miatt. A két prototípus gép tapasztalatainak értékelése után kezdődött meg a sorozatgyártás. Az M41 sorozatból 1973 és 1984 között összesen 107 darab készült, M41 2001-01, 2002-07 közötti pályaszámokon, valamint 7 darab mozdony a GSLV számára M41-001-007 pályaszámokkal. A GSLV mozdonyok a Győr-Sopron vonalon közlekedtek, majd a vonal 1987-es villamosításakor a MÁV állományába kerültek M41 2002-08, 2002-14 pályaszámokon. A mozdony sorozat jól bevált elővárosi forgalomban, ingavonatok továbbításában is, a BDT betűjelű vezérlőkocsik 82-27 sorozatú 100-as pályaszámcsoportú tagjainak alkalmazásával. M41-es mozdonyok a nem villamosított fővonalakon és egyes mellékvonalakon gyakran láthatóak. Ma összesen 73 darab közlekedik belőlük. A mozdonyok uralmát a vasúti villamosítás törte meg. Nyugat-Magyarországon először 2000-ben a Székesfehérvár-Szombathely vasútvonal villamosításával, majd 2002-ben következett a Sopron-Szombathely vasútvonal, ahol az üzemet a csörgőktől a GSLV V43-ak vették át. A GSLV tovább terjeszkedett és villamosított. A Szombathely-Szentgotthárd vasútvonal 2006-os átvétele után 4 évig még bérelt néhány csörgőt 2010-ig. Ugyanebben az évben a Bajánsenye-Zalaegerszeg-Uk-Boba vasútvonal villamosítása száműzte a mozdonyokat Zalaegerszegről. 2016. június 1-én nagyobb mennyiségben selejteztek a mozdonyból.